Készítettem fürdővizet. Fürödj meg te is. Ne hidd, hogy árt, ha egy kissé megnedvesed. Hullaszagod van. Megint boncoltál? Lili, hagyj békén. Nem látod, hogy írok. Egy fényt, egy sugárt, és egy képet fest az igazság. Egy képet fest az igazság. Lidi! Lidi! Nézd, mit hoztam az univerzitásról. Egy fényt, egy sugárt, és egy képet fest az igazság. Mégis ezerképpen kerül előnkbe nekünk, nem csoda, mert amin sűrű vagy ritka az elme, úgy szegi a sugár célja és iránya felé. Mégis ezerképpen tűnik előnkbe nekünk, nem csoda, mert amin sűrű vagy ritka az elme, úgy szegi a sugár célja és iránya felé. Gyönyörű. Add nekem. Egy fényt. Egy sugárt, s egy képet fest az igazság. Mégis ezerképpen kerül előnk benne. Nem csoda, mert amint sűrű vagy ritka az elme, úgy szegi a sugár célja és iránya felé. Én, ha bármiről írok, azt akarom, hogy tapintatja, íze, bűze legyen. Ha keblem vagy derekam említem, azt érezze az olvasó, hogy véle állok. Legalábbis szorosan mellette ülök. Hova mész? Hát ide. Hová? Miért akarsz különülni? Hát te kurva is vagy, de én nem. Az élettel is tele van kurvasággal. Ezért megvetem poézisemben és elkerülöm. Bár szolgálnom kelljen is minden napjaimmal, énekemmel nem fogom őt szolgálni. Jól látod. Must we be deprived of a noble prison? Time enough, my friend, time enough. Odát azt hiszik, szerelmet vallasz. Az élet engem és mindenkit meggyaláz is. Hát én viszont meggyalázom őt. Himnuszaim a por és a sárföld szárnyalnak. Az alantast kitagadják, legyőzik. Ezért nem firkálok lányokhoz verseket. Többé nem. Még hozzád sem, Lidi. Ki a poézisben szárnyal, a naturában gödörben bukdácsol. És ki naturában tiszta, a poézisben alfelét mutatja. Mint te. Inkább kutor ki a körmöd alól a gyászszegély. Félő, hogy ezen angolos gentlemanek rossz véleménnyel lesznek a honi medicinák. Dear young lady, please, let us enjoy your company. My friend, I've always believed in accidents, so I'm most grateful for bringing you here. These horses would better serve a sausage manufacturer, don't you think? Ah, stop! Oh yes, from the Hungarian show, like the horse. Are they big jockeys? No, not at all. They own farms and ride their own horses for sport. Point to point, more or less. Don't they have jockeys for their race courses? They haven't got race courses. Quite primitive, isn't it? Yeah, they can change their pace. Well, that's going to be good in a couple of centuries. But they must be improved. So he's a must-have, he's an aristocrat of the first order. A real tough.